magáénak. Summa summarum, fest szívvel, fest lélekkel, és szinte mellékesen festékkel. Munkásságában felfedezhetjük a hármas rendet, a lelkiséget, a fészek melegét és az alázatot. Jelen vannak a teremtő törvényei csak úgy, mint a felemelkedés öröme. A létfölé emelkedésre való törekvés egyértelmű jelzés, elhatárolódik a talmitól. A szeretet óvó patinája vonja be a képeket, egyúttal egy parányi felkiáltó jelet vetít elénk, kérlek benneteket, vigyázzatok egymásra, vigyázzatok értékeinkre. Magukról a képekről nehéz beszélni. Azért nehéz, mert a festményeket nézve lelkek töltik be éteri levegéssel a teret, és a mi lelkünkkel ölelkezve egy rendkívül intim, időtlenné váló találkozás a lelkek násza jön létre. A személyes érintettség varázsát élhetjük meg. Megszólítanak a fénylegyező ölelte, por, mező, fű, fa, virág, kavicsok, a remek érzékkel megfestett, életünkben talán a legfontosabbak az utak. A tájba harapó házak, az erdők pokoltűzű rozsdavörös foltjai, az aszálsárga partba olvadó víz, a holdssugár tűrve burkolódzó esték, a pannon dombok, Erdély szent bércei, a képekre rádermed, a szívünket mégis melengető telek, a teremtés csodái, a lovak. Hogy mit mondanak? Azt mondják, hogy a természet nem csap be, az ember csapja be a természetet. A lélek és világmegőrző párás fényárnyék, a dinamikus színvilág, az elszivárgó sötétség és a viaszérésű nap párviadala elragul bennünket sétánk során. Még az élet megszivárta állapotban festett szürrealisztikus kép is a szebb jövőbe vetett hitet sugározza felénk. A sötét háttér elé helyezett, fölfelé néző kehely formával várja, fogadja a remélt jobbat, jót. A kisméretű festőszonetteknek elnevezett képek csipkefinomsága igazolja a tételt, a lényeg a részletekben található. Mint minden emberben, a művészben is ott lakozik az ősfélelem. Égőpiros sárkány képében ábrázolja, megjelenítésével jelzi, hogy kész a harca, a probléma kezelhetővé vált. Fontos változás, hogy a hosszú időn át mellőzött ember alakok is feltűnnek a festményeken, és válnak kidolgozatlanságuk mellett egyre karakteresebbé. Az utóbbi időben már szinte reneszánsz lelkülettel csodálkozik rá az emberi testre, és festi meg örvényívekkel a szeretett, dédelgetett, az öröklétbe lebegő nő alakokat. Kiemelendő az alkalmazott színek közül a kék és a lila szín. A művész által kikísérletezett kék színárnyalat viszonylagos melegségével lágyan ölelkezik pajtásaiban. Bátran, nagy kedvel, hatásosan és egyéni moston festi fel a lilát és árnyalatait, létrehozva a varázslatot. A látvány lobot vett bennünk, és szunnyadó energiákat mozgósít. Szeretném felhívni figyelmüket a képek mellett található versrészletekre. Páratlan élményben van részünk, ugyanis e sorok a művész testvére, a nagyszerű sokoldalú költőnő helyes sarolta készülő kötetéből származnak. A költőnőnek a festményekkel kapcsolatos érzéseit, gondolatait vetíti elénk. Szinte hihetetlen, ugyanakkor megható is a két művészlélek így mérő egymásra találása, csillagtalálkozása. A helyes Jenő a legtöbbet teszi, amit az ember életében tehet. A ránk szabott idő egyetlen pillanatában megragad, kiragad valamit a világunkból, mielőtt a nap felszívta volna azt. Átkarolja ezt a semmi darabot, megszólítja, nevet, és végleges körvonalat ad neki, és feljegyzi az idők végezetét. Elmondhatja, a jövő nekem nem szó, bizonyság, tenni, serkentő nyugalom. Ide kívánkoznak a nagyszerű író-költő legendás rádiós Buzás Andor versorai. Mit is tett a kiállító művész eddig életében? Az idézet. Hónom alatt üres irkával vágtam-e deresedő tájnak. Lévén hivatva följegyezni, mit magamfajta látnak. És egy tavaszon mit nyílanak. És ezen fölül még számba venni parányi, veszendő magvakat. Hogy ezt tehesse, ahhoz biztos hátországra is szüksége van,
amit élete párja, röpülésében fele szárnya, Erzsi asszony biztosít számára. Helyes jenők, alkossatok még nagyon sokat. Segítsetek, ne hagyjátok, hogy árnyékok legyünk, hogy kontúrtalanná zűljön az élet és a semmibe mosódjon, hogy nevesincs hajladozók, homályosabb látók maradjunk. Azt mondják, hogy a beszéd félreértések forrása. Lehet, hogy az elhangzottak nem is fontosak, egyszerűen jó nézni, látni a képeket. Hiszem, hogy egy kicsit mi is közelebb kerülünk egymáshoz attól, ami itt és most történik. Kérem, fürösszék meg lelküket ebben a szépségben. Lássák szívükkel a látnivalót, mert ahogyan Szent-Exupéry írta, az ember csak a szívével látja, a lényeges a szemnek láthatatlan. Barátom, jó, hogy vagy, és jó, hogy vannak önök. Köszönöm, hogy meghallgattak.